Szeretem azt a kulturális gazdagságot, amely hazánkat jellemzi. És szeretem, hogy az itteni emberek mennyire elkötelezettek, amikor a kultúráról van szó. Még az 1989-es rendszerváltás megelőzően több ezer rendezvényt, koncertet és előadást szerveztem. Hiszek abban, hogy ezek arra inspirálják az embereket, hogy legyenek önmaguk, és hogy fejlesszék magukat. Jogot tanultam, és hogy most városi képviselőként dolgozom, ezt a tudásomat használom fel a kultúra és a közösségünk előmozdítására. Valójában az egyik legnagyobb dilemma, amellyel napjainkban szembe kell néznünk, a túlszabályozott jogi rendszer, amely mintha kizárólag a szabályoknak és az utasításoknak hódolva, mindenféle rugalmasság nélkül. Ezzel korlátokat állít, ahelyett, hogy keretet biztosítana az emberek számára a növekedéshez. Végeredményben gátolja a kezdeményezőkészségünket, elfolytja a kreativitásunkat, és tönkreteheti az életünket. Mindezek tükrében én igyekszem hasznos életet élni, és olyan társadalmat létrehozni, amelyben az egyén a legfontosabb. Mert úgy gondolom, hogy az emberek megérdemlik, és képesek arra, hogy boldogabbak legyenek. Egyházuk tagjaival a Közéleti Kávéház nevű rendezvénysorozatomon találkozom rendszeresen. Ennek keretében olyan rendezvényeket szervezünk, amelyek segítenek az emberek oktatásában, és arra inspirálják őket, hogy aktívabban vegyék ki részüket a közösség életéből. Feltett szándékom megmutatni mindazt a jót, ami a városban történik, és ennek határozottan résztvevői önök, és különösen az út a boldogsághoz. Végül is ki ne szeretne boldog lenni? Azonban, ami még ennél is fontosabb, úgy gondoltam, hogy erről másoknak is tudniuk kell, így egymással karöltve népszerűsítettük a programot. Olyan rendezvényeket és szemináriumokat tartottunk, amelyek minden egyes szabályt bemutattak, hogy mindenki hallhasson róluk. Sohasem fogom elfelejteni az önök hozzáállását a munkához, és azt, ahogyan egymást segítettük, és abbéli meggyőződésüket, hogy bármit el lehet érni. Ha önök valamiről úgy tartják, hogy az fontos, akkor kitartanak mellette. Úgy vélem, hogy mindannyiunknak így kellene élnünk az életünket, az élet minden területén. Úgy gondolom, hogy a magyarok útja a virágozz és prosperálj kell, hogy legyen. Az út a boldogsághoz segítséget jelenthet bárki számára, aki eltévedt a rendszerút vesztőiben, hogy megmutassa neki a kiutat. És ha csak egy embernek, egyetlen egynek tudunk segíteni, hogy megszabaduljon a boldogtalanságtól, akkor ez egy értékes út. Ha csak egy emberrel több szabadulna meg a bizonytalanságtól, vagy a kilátástalanságtól, majd egy másik, és megint egy másik, végül az egész közösség érezni fogja a változást. Ekkor, mint csoport, sokkal jobb életet tudunk élni. Tehát miközben a 21 szabályt úgy is jellemezhetjük, mint az élet szabályait és utasításait, a szabályok egyúttal a cél felé irányítanak, a boldogság irányába. Számos eszköz lehet alkalmas arra, hogy leértékeljen reményeinket és álmainkat. Közép-Európában és hazánkban is megtapasztalhattuk az elnyomást, de igenis létezik egy út, amelyen megtaláljuk a boldogságot. Itt az ideje annak, hogy többé ne sajnáltassuk magunkat. Nagyon sok olyan tehetséges ember létezik, akik ha megszabadulnának terheiktől, sokkal, de sokkal sikeresebbé válhatnának. Önök ma a tudás otthonát adják át nekünk. Így azt kívánom, hogy ragadják meg ezt a lehetőséget,
hogy kitörhessünk a csapdából, és megszabadulhassunk azoktól a láthatatlan kötelékektől, amelyek lent tartanak minket. És ha így teszünk, felemelkedhetünk képességeink legmagasabb fokára. Köszönöm.